Hogy van ez, tesóm? Úgy, hogy múlt héten fölhívott a kedves barátunk, hogy ide jön mellénk, a testvérünk, és a lányok elmennek folyton 3000-ig gumi nélkül. Igaz ez? Igaz, esküszöm, de én nem tudom, hogy most gumi nélkül, vagy gumival berontás volt-e. Én nem tudom, hát testvérek vagyunk, együtt vagyunk itten Svájcba. Tehát kérdezzük meg a testvéremet, mit hallott. Tehát nem úgy van ez azért teljesen. És annyi legyen, hogy beszéld meg a lányokkal, hogy legyen legközelebb ilyen ne legyen. Oké. Siess. Hallod? Ne legyen ilyen, beszéd meg a lányokkal, egy helyen vagyunk, testvérem, beszéljük meg normálisan. Ne roncsunk bele egymást nevességbe. Jó. Hallod, melyik kötök ment el, ne haragudjatok itt most. Ő volt az ott az. Kicsoda? Ott veled szemben. Te voltál? Figyelj most őszintén. Jó. Hát hogy lehet ezt, figyelj ide, a testvéremmel együtt jövünk, figyelj ide a testvéremmel. Az anyám életére figyelj, a fiam hallja meg. Bocsáss meg, maradjál már csönd, mert még beszélek, jó? A testvérem ott szólt rám. Hallod? Nem szeretném azt, komolyan mondom, gumi nélkül és 3000 alatt elmenni. A testvéremmel vagyok felesben, dopasva vagyok. És akkor elmentek a cigányokkal is? A cigányokkal elmentél, elmentél, menni? Itt voltak a fekete bőrű cigányok és elmentek meg. De megmondtam neked, hogy cigányokkal nem mehetel el. Nem cigányok voltak, törökök. Elnézést kérek, uram. Várjál, nem hallom. Azt mondta, hogy elnézést kérek, uram. Jó, most meg van bocsátva, figyelj, de testvérem, bocsánatot kér tőlünk, mert még új lány. A rendőröket kihívtak? Nézd el nekem. A rendőrök velünk vannak, testvérem, le vannak fizetve. Velünk vannak a rendőrök, testvérem. Nem baj, ugye promóanyag. Akkor meg tudtok egyezni, hogy gond ne legyen. De testvérem, hát most elintéztem, figyelj, de a bátyám, unokatestvérem is azért szólt így most. Ha más lett volna, már szét lett volna robbantva, meg szét lett volna vagdosva. Tudom én ezt, mert hát nem így volt ez. Ő szépen szólt nekem, figyelj, de megvan a hibás új lány, elnézést kérünk, gumi nélkül nem lesz legközelebb, elmen be. Tényleg is testvérem még annyit, hogy létezik az, hogy elmennek a lányait, 2 perc beszállnak a kocsiba, 2 perc alatt kiszállnak, és már pénz van náluk. Ez hogy van? Mi lányaink bent vannak 15-20 percet keményen meg, hogy dolgozzanak. A lányaidat meg figyeltük, 1-2 percet vannak benne és kijönnek. Ez a szakmai tudás? Bátya, figyelj ide, tudod azt, hogy megbeszéltük Pesten ezt, Ferihegyen én mondtam neked, és ezt megköszönöm, hogy kihoztál engemet, újítós a fele, tudod nagyon jól, és nem szexelnek. Nem lehet. Ezt tudod nagyon jól. Nem lehet. Hát tudom, hogy már te régi... A másik lány, lehúzták a külföldit, itt volt az angol, elvették a pénztárcát minden, igen. Csak miattal nem jelentették föl. Ugye? Hát igen, bocsáss meg, adok, mennyi pénzt adjak most őszintén? Most nem arról van szó, de elviszi a lány, ne nyúljon már zsebbe, tesó. Odaadjak rendesen a pénzt, akkor még kell zsebbe nyúlni még. Nem elég, amit keres? Jó, igazad van. Hát újítós a brigád. Hát ennyire ne legyél már béna, hát újítós az egész brigád. Hát újítós, figyelj, de felszólnak lányom, ne csináld ezt, bátyám, mert itt maradok és kenyér nem lesz, hegyem a szívedet. És mi újítani jöttünk? Hát dobok ki neked, azért mondtam, mennyit adjak, hegyem a szívedet. És legfőképp újítás van. Ő újítós. Most újítós? Persze. Abszolút? Persze. Jó, akkor ne legyen már ilyen tesó, ne csináljuk már ezt, mert mindenki kijönnek utána rendőrök, itt maradnak, lecinkesítitek a helyet, komolyan mondom. Úgy csináljuk, hogy mindenki odaférjen a húsosnak. Csak már jön is egy összekoszol. Oda most jött vissza a munkába. Ő hol volt? Te hol voltál, ne haragudjál? Én? Igen. És mennyit kerestél? Devizahitelbe akartak fizetni. Hitel nincsen, ne haragudjál. Most szólt a bátyám, így van. Hát ez nem tudok, figyelj, de megmondom neked őszintén, hogy nagyon rosszul esik ez, bátyám, mert együtt nőttünk föl, figyelj, de én azért fizettem neked, hogy kijöjjek, a fél gádzsiaim újítósok, a másik fele normálisan rodázik, figyelj, de jó, az egy lány hibázott, mert új, érted, gumi nélkül elment 3000 alatt. Na most figyelj, de ezt korrigálom én, tehát arról van szó, hogy itt a testvérünk mit szól hozzá? Így van, légy szíves, kérdezzük meg őt is, Haza kell küldeni. Beütött a szanak, szia, az egész mindenki tudja. De semmi probléma, én rivózok, bedobtam egy pici rivót, de itt vannak a lányim, és akkor erről van szó. A bátyámnak oda kell figyelnem, ő hozott ki. Mit üzensz a Pestre? Pestre? Anyu, nagyon szeretlek, anyuci, bocsáss meg, hogy üzenek, hogy... 3-4 napos a tesó, szét van csúszva, mi? 3-4 napot. Várj, halljak meg, adok neked, Adri, a fiam életére, A fiamat átkoztam meg, figyelj ide. Hagyj üzenjek anyunak, Pestre üzenek, szeretlek anyu, szeretlek benneteket, sok. A West Unionon küldöm a kódot, imádlak.